Botton Balázs vagyok, a Schneider Electric ipari automatizálásért felelős magyarországi termékmenedzsere. Mivel foglalkozik egy PLC programozó? Összetett automatizálási rendszerek megalkotásával, melynek a központi vezérlőegysége, az esze a PLC. Ahhoz, hogy egy automatizált rendszer életre keljen, szükség van arra, hogy a fejlesztőmérnök a PLC-re egy programot írjon, amiben megadja az automatizált folyamat lépéseit és logikáját. Ehhez megfelelő automatizálási és programozói háttértudásra van szükség. Örömünkre szolgál, hogy a Schneider Electric részéről a világ egyik vezető ipari automatizálási szállítójaként hozzájárulhatunk a Felnőtt Képzőcentrum PLC programozói képzésének szakmai támogatásához.